Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a TCL 70 Pro a kezemben, a Nextpaper 70 Pro, a TCL következő Nextpaper-es telefonja, mert CES-en bemutattak, de ott még nem lehetett megfogdosni, most viszont már egy abszolút működő dologról van szó, és mint látjátok, ez a pasztel színvilág, ami a Nextpaper kijelzőket jellemzi, ez továbbra is megvan, ami azt jelenti, hogy oldalon egy kicsit kevésbé látható, de nagyon papírszerű, szemből viszont kifejezetten oké a láthatósága, és természetesen ebben a készülékben is vannak Nextpaper beállítások, amiben lehet mindenféle módot választani. Például ki lehet kapcsolni a Nextpaper gombot, de ha bekapcsoljuk, akkor remélem meg tudom oldani. Akkor ugye látszik, hogy ugyanúgy, mint ahogy eddig, most is átalakul a kijelző, és egy ilyen e-ink kijelzőre fog emlékeztetni, és a minden menüpontban ezt a fajta módot látjuk. Egyébként, hogyha most visszakapcsolom, akkor ez egy standard középkategóriás okostelefon, egy Dimensity 7300-as chipsettel, van benne 8 GB RAM, és van benne 512 GB belső tárhely maximum, de hát nyilván lesznek kisebb kiszerelések is. A hátlapon pedig egy elég egyszerű kamerarendszer van, aminek a főkamerája 50 megapixeles, ezt tudjuk róla, illetve amit még tudunk róla, hogy a kijelző az 6,9 hüvelykes, és 120 Hz-es frissítésre alkalmas, és ebben mondja, hogy Nextpaper 4.0-ás technológia van. Az áráról és a Magyarország elérhetőségre egyre nincs információnk. De mondhatjuk azt, hogy ez a jelen, viszont itt van mellette a jövő. És szerintem első pillantásra látszik, hogy ez egy jóval fényesebb, jóval kontrasztosabb valami. Ide is van írva, hogy ez a TCL Nextpaper AMOLED verziója, ami azt jelenti, hogy itt ugye az AMOLED technológiát házasították össze ezzel a Nextpaper megoldással. Ennek az az eredménye, hogy olyan, mintha egy nagyon színes nyomtatás lenne a kijelző helyett, nagyon papírszerű, nem csak a kinézete, hanem a tapintása is ennek a felületnek, olyan, mintha rá lenne ragasztva a kijelző a telefon előlapjára, nagyon-nagyon látványos, kifejezetten jól működik, nagyon gyors ebben a prototípus készülékben a menü, és tényleg nagyon jól lehet használni. Itt viszont ugye, bár van oldalsó gomb, ez egyelőre még nem működik, ezt hiába húzigálom, sőt, ezen nem is tudom húzigálni, de tudom, másikon jobban lehetett. Úgyhogy itt nem biztos, hogy úgy fog kinézni a Nextpaper almenüpont, mint eddig, mert egyelőre nincs benne a beállításokba, hanem amit tudok csinálni, hogy le tudom húzni az értesítési függönyt, és azon belül pedig van egy olvasómód, amit hogyha benyomok, akkor ez is ilyen black and white-ra, tehát monokrómra vált, és a teljes menürendszer megmarad ebben, és ugyanolyan gyors, mint hogyha ez a funkció ki van kapcsolva, tehát ezt így egy gombnyomással ki lehet kapcsolni. Van még egyébként szemkímélő mód, ami egy kicsit ilyen melegebb színhőmérsékletre teszi a kijelzőt, és van természetesen sötét mód is, amivel pedig ezeket mind együtt kapcsolgathatjuk, illetve hát a reading módot és a dark módot lehet együtt kapcsolgatni, és akkor egy nagyon szembarát megjelenítőt tudunk kapni, miközben a kontrasztja, az élessége az ugyanúgy megmarad, mint ahogy azt az AMOLED kijelzőknél megszokhattuk, de hát ez már tényleg az a szint, amire így ránézésre is azt lehet mondani, hogy egy kifejezetten királycucc, és akkor Danit jelzi, hogy tegyük már egymás mellé a jelenlegi és a jövőbeli technológiát. Tehát, ha egymás mellé teszik a két telefont, ez ugye a jelenlegi TCL 70 Pro, ez pedig egy prototípus jövőbeli telefon, akkor első pillantásra látszik, hogy az AMOLED-es Nextpaper miért jobb, mint a nem AMOLED-es verzió. Egyszerűen egy kontrasztosabb, fényesebb, jobban olvasható kijelzőt látunk, és a szemnek ugyanúgy kellemes mind a kettő, de ha már választani kell, akkor nyilván mindenki a napfényben is és a direkt fényben is jobban látható AMOLED-es verziót fogja választani. Ugye a Nextpaper technológiák eddig is az volt az egyik ilyen kompromisszuma, hogy direkt napfényben kültéren nem volt annyira jól látható, de az AMOLED-es Nextpaper ezen mindenképpen változtatni fog a közeljövőben. Előttem van még egy TCL megoldás, ez a Note A1 Nextpaper, vagyis egy jegyzetelő tablet, ami Nextpaper technológiával működik, és van hozzá ugye ceruza is, amely kezemben van, és ezzel ugye tudok rá firkálni. Próbálták ilyen nagyon papírszerűre csinálni az eredményt, és egyébként ez helyek közel sikerült is, úgyhogy ha új oldalt kezdek, akkor könnyen tudok ráírni, és ezt tudja nyújtani. Ez nem egy különösebben erős cucc, 11,5 hüvelykes kijelzője van,
és van rajta egy ilyen valamilyen felület, amitől ez a papírszerűsége megvan, egyébként pedig egy 8000 mAh akkumulátor látja el, és egy kifejezetten vékony tabletről van szó, szóval, hogy ezt Magyarországon lesz, azt még egyről nem tudjuk megmondani, de ez okvetlenül, illetve kifejezetten azoknak szól, akik nagyon sokat szeretnek jegyzetelni ezen egy táblagépen, és ehhez szükségük van egy megbízhatóan jól működő papírszerű megoldásra. A TCL standján igazából ezek voltak az érdekes dolgok, amiket most mutattunk. Ugye a Nextpaper továbbra se hívószó a TCL-nél, és a mobiliparban és a tabletiparban is egyre ügyesebbek ezek a Next Generation technológiák, mint ahogy azt láttattátok. Jövőre jövünk megint, most viszont ezt a videót itt berekeszteném. Ha szeretnél még hasonlókat látni, akkor nyomd meg a körülöttem megjelenő gombokat és legyél feliratkozva. Ha pedig már fel vagy iratkozva és úgy nézted ezt a videót, akkor hálásan köszönöm a kitüntető figyelmedet. Találkozunk nagyon hamarosan, sziasztok!